Na, sziasztok! Bocs, rég nem volt videó. Ebben a videóban most megmutatom, hogy szerezd meg a Forsaken XTDS narrátor nolit, aki persze Forsaken-ezik. Na, első. Megkeresed a Tower Defense Simulator-t, és belépsz. Itt belépsz, igen, itt ezt kell mutassa. És akkor itt ugye téged bedob. És akkor én itt vagyok. Legalább 35 levelre a maximum ki kell fejlődj, hogy tudj menni hard módot. De akkor mutatom is, hogy merre van. Igen, itt kell legyél. De felmész. Ez a ticket, ott be kell menjen. Itt akkor be kell menj. És max, vagy nem. Max úgy tudod megnyerni, ha vagy barátaiddal mész, vagy keresel egy tímet, akik épp indulnak. És akkor rányomsz play, hard, itt a legjobb a quad, úgyhogy arra menjetek. És akinek megvan, az írja le kommentbe, hogy szia, nekem megvan a narrátor nodi, jó? Na, akkor sziasztok!